Péntek reggel ugye disznóvágással kezdődött volna a nap, február 25-e volt az a nap. Fél hétkor mentünk ki, hogy elrendezzük a malacokat. Apu bement, ugye az volt a bőlélő, ezt tanulta. Bement, ki is húzta a malacot, nálam volt a fejszem, meg a tál, hogy én fogom fel a vért. Mondta, hogy akkor adjam neki a fejszét. Tehát nyújtottam neki a fejszét, és hogy apu ugye, hogy nyújt hozzá, előre esett. Tehát annyira eső volt, hogy kitegye a kezét. És akkor elkezdtem kiabálni hangosan, hogy baj van, gyertek ki azonnal, nagy baj van, gyertek ki, de én már futottam előre. Mi 5-en fölkaptuk aput, betettük a kocsiba, mert ez 6 személyes platós autó. És ott az a fehér nagy ház. Aha. Ott volt meg édesapám. Ott a fáknál van a... 6:40-re lejöttünk a házi orvoshoz, ahol füstölt a kémény. Gyorsan felszaladtam a rámpán, elkezdtem kiabálni neki, ütöttem az ajtót, az ablakot, hogy jöjjön ki azonnal, mert nagy baj van. Úgy dobtam meg. És az ilyen kavicsot még féltem is, hogy be fog törni, azt ő fog följelenteni. És innét hallották a kiabálásomat. A könyörgés, hát mindenki azt mondta, hogy ilyen könyörgés, senki nem mondta, hogy könyörögtem a doktornak, hogy jöjjön ki. Szembe szomszéd futott ki legelőször pizsomába, meg sorba jöttek ki a pintér, innét van 300-400 méter egy buszmegálló le, ott hall az egyik temetkezési gyerek, az pálfai, és várta tehát a munkatársait, mert az Cecin dolgozik. És akkor az ott hallott a nagy kiabálást. 4 perc alatt észleltük, hogy a doktornő nem lép semmit, nem jön le, nem reagál semmire. 6:44-kor hívta Kovács József az Paks ügyeletet. Az egyből értesítette a mentőket. 7:25, fél 8 között érkezett meg a mentő. Kérdeztük, hogy mióta állunk itt. Hát mondtuk, hogy majdnem már egy órája itt várjuk. A háziorvos is, meg magukat is. És akkor kivetették a kocsiból, addigra édesapám valószínűleg már meghalt. Az öregebbik mentős a nyakába nyomta már a vénást, a fiatalabbik a kezébe nyomta a vénát, a harmadik mentős már rárakott a lélegeztetőt, és már elkezdte pumpálni a mellkasát. Ez így ment 35 percig. 30-35 percig próbálták visszahozni édesapámat. És az öregebbik közben az elkezdte kérdezni, hogy mégis hol az a házi orvos. Mondom, ott fönt a lég a villám. És nem jött le, még ő is fő volt háborodva. Mondom, nem jött le, egyszerűen nem jött le. És akkor olyan 9 fele visszaszólt az ügyelet, hogy jöjjön már le, nehogy a paksiak szálljanak ki egy aláírásért, meg miért, hogy ő volt a házi orvosa, akkor megállapítsa meg, hogy tényleg ő is nézze meg, hogy meghalt. És lejött a doktornő, lejött, igen. Elkérte azt a papírt, amire le kellett, hogy jöjjön, és mondták a mentősök, hogy miért hogy ő volt a házi orvosa, ő is nézze meg, hogy beállt a halál. Ide kijött a doktornő, meg a 6 személyes platós, meg a platót, nyitotta az ajtót, ez tényleg meghalt, és így becsapta az ajtót, azt visszament a mentősökhoz. De a mentősök is mondták, hogy ha 20 percen belül háziorvoshoz van szállítva egy akármilyen szívinfarktusos ember, és megkapja a nyelvoltablettát, vagy az injekciót, vagy a sprayt, 3 közül valamelyiket megkapja, már kibírja addig, amíg a mentősök kiérnek. Mikor már úgy bánt édesapámmal, így van, hogy becsapta az ajtót, történtek trágátszavak, ez így van. De szerintem akkor még nem is voltam indulatos mellett, hogy másra meg is fújtotta volna a helyszínen, vagy széttépte volna. A képen belevetett, és azt mondta, alsánsz, amit akarsz, oda mész, hova akarsz. És hátat fordított, és visszament a rendelőbe. Akkor az doktornő gyorsan kiírta az ajtóra, hogy 1 hét Szabi. Nem találták, a rendőrök se tudták fölvenni vele a kapcsolatot. A kamara se tudta először fölvenni a kapcsolatot. Hello, jó napot kívánok! Doktornőt keresem, és Setétjenő vagyok a Társaság a Szabadságjogokért nevű szervezettől. A kérdésem az, hogy tudna-e velünk Cári István úr halála ügyében néhány percet beszélgetni? Nem kíván beszélgetni velünk. Értem. A építőipar volt vasbetonszerelő. Orvos munkája? Tessék? Volt munkája? Persze. 4 évet volt kint. Hollandiában járt? Hollandiában a H2 céghez, igen. – 25 éves házasság évfordulón volt most november 16-án. Meg kellett volna, hogy próbálja, de még ennyit se tett meg.
A TASZ azért vállalta el ezt az ügyet, mert az egészségügyi ellátáshoz való jog sérült, és azt gondoljuk, hogy ez egy precedens jellegű ügy. Az egészségügyi törvény előírja azt, hogy sürgős szükség esetén minden egészségügyi dolgozónak meg kell tennie minden tőle telhetőt. Ha nem világos, hogy ilyen sürgős szükség áll-e fenn, akkor úgy kell eljárni, mintha az állna fenn, tehát vélelmezni kell annak fennálltát. A TASZ Roma programjában már többször találkoztunk olyan esettel, amikor a szegregátumokban élőkhöz nem megy ki a házi orvos vagy a mentő, illetve túl későn érnek ki. Ezek az ügyek nagyon ritkán jutnak el vizsgálatig, és hogyha el is jutnak, akkor nagyon nehéz a bizonyítás. A bizonyítás azért is nehéz lehet, mert nagyon nehéz tanúkat találni. Ebben az ügyben is megpróbáltuk megszólaltatni a kiabálást halló szomszédokat, azonban egyikük sem akart nyilatkozni, hiszen ugyanaz a doktornő rendel még a faluban.